Üdvözöllek a Vízbiz csatornán. Képzelj el egy várost, ami nem kör alakban terjeszkedik, nem sugárutak és körgyűrűk mentén épül fel, hanem egyetlen óriási, 170 km hosszú vonalban. Egy várost, ami annyira monumentális, hogy szinte meghazudtolja a fizika törvényeit. Egy 500 méter magas tükörfalú óriást, amelyben akár 9 millió ember is élhet. Ez a The Line projekt a világ legfuturisztikusabb megaprojektje, amely nem csak méreteiben döbbenetes, hanem a mögötte álló technológiai és mérnöki újítások miatt is. De vajon ez lesz a jövő városa, vagy csak egy drága illúzió? Ma együtt megnézzük, hogyan akarják a sivatag közepén megépíteni a világ legmerészebb metropoliszát. A The Line radikálisan szakít mindazzal, amit eddig a városokról gondoltunk. 170 km hosszú, de csak 200 méter széles, vagyis pengeként vágja ketté a sivatagot. 500 méter magas, ami kétszer akkora, mint az Empire State Building. A két oldalfalat tükörborítás fedi, amely visszatükrözi a sivatagot és a tengert, így a város szinte láthatatlan a környezetében. A belső térben egy teljesen új városi koncepció valósulna meg. Minden funkció egymásra épülne vertikálisan. Minden, amire szükséged lehet, például lakóházak, irodák, iskolák, kórházak és parkok rétegekbe rendezve. Ez nem egy hagyományos város, hanem egy többdimenziós, mesterséges intelligencia által vezérelt világ. Az egyik leglátványosabb újítás a közlekedés. A tervezők teljesen száműzik az autókat és a forgalmat. Helyettük egy nagysebességű vasút fut végig a város teljes hosszán. A hivatalos ígéretek szerint mindössze 20 perc alatt át lehet majd utazni a teljes 170 kilométeres szakaszt. A különböző szinteken autonóm járművek, mozgójárdák és függőleges liftrendszerek működnének. Az egész várost úgy tervezték, hogy soha ne kelljen 5 percnél többet gyalogolnod bármihez. Legyen szó munkáról, boltról, iskoláról vagy egy parkos pihenőről. Ez a város nem egyszerűen kényelmes, hanem egy folyamatosan működő, gépszerű rendszer, ahol az emberek és a technológia teljes harmóniában élhetnének együtt. A The Line nem csak futurisztikus külsejében, hanem működésében is egyedülálló. A tervek szerint a város teljes energiaigényét 100%-ban megújuló forrásból fedeznék. Napelemparkok, hatalmas szélturbinák és zöld hidrogénüzemek. A külső falak egy részét napelemek borítják, belül pedig digitális rendszerek szabályozzák a hőmérsékletet, a világítást és az energiafogyasztást. A vízellátásról gigantikus tengervízsótalanító rendszerek gondoskodnának. A szennyvizet pedig teljesen zárt, újrahasznosító hálózatok tisztítják. Az egész város működését mesterséges intelligencia felügyelné. Az energiaelosztástól kezdve a közlekedés szervezésén át a hulladékfeldolgozásig minden automatizált lenne. Papíron ez lenne a világ első valóban zéró kibocsátású, teljesen önállátó metropolisza. De hogyan építenek meg egy ekkora gigavárost a sivatag közepén? A kivitelezés már jelenleg is zajlik. Már több ezer alapozó cölöpöt vertek le, amelyek egyenként 50-60 méter mélyen nyúlnak a talajba, hogy elbírják az 500 méter magas falakat. Hetente átlagosan 120 ilyen óriás cölöpöt helyeznek le. Az első szakasz, a Hidden Marina, egy 2,4 kilométeres rész, ami 2030-ra készülhet el. A teljes várost viszont csak 2045 környékére tervezik befejezni. Az első lakók 2026 és 2030 között költözhetnének be. A költségek pedig szinte felfoghatatlanok. Az eredeti 500 milliárd dolláros büdzsé már a $1,5 billió is nőhet. Ez minden idők legdrágább városépítési projektje, és komoly kérdéseket vet fel a megvalósíthatóságról. A hivatalos kommunikáció szerint a The Line a természet városa lesz. A környező terület 95%-át érintetlenül hagyják, és a város függőleges elrendezése miatt minimális földterületre van szükség. De a valóság összetettebb. Az építkezéshez elképesztő mennyiségű acélra, betonra és üvegre van szükség. Egyes becslések szerint csak az acél mennyisége a világ teljes termelésének akár 1/5-ét is felemészheti. A sivatagi klíma miatt állandó hűtés és vízutánpótlás szükséges, ami hatalmas energiaigénnyel jár. Társadalmi szempontból is komoly kritikák érik. A területen élő beduin törzseket kitelepítették, és az emberi jogi szervezetek beszámolói szerint a vendégmunkások gyakran embertelen körülmények között dolgoznak. Ezek a problémák erősen árnyalják a futurisztikus képet. A világ megosztott a The Line kapcsán.
A támogatói szerint ez lehet a 21. század legnagyobb városi innovációja. Egy laboratórium, ahol a jövő technológiáit valós méretben tesztelhetik. Egy olyan hely, ami példát mutathat a klímaváltozás korában. Hogyan lehet kevesebb területen több embert elhelyezni. Kritikusai viszont túl drágának, túl irreálisnak és túl merevnek tartják. Szerintük egy város nem lehet pusztán egyenes vonalban élhető. Az emberek természetes közösségi mintái ennél sokkal szabadabbak. Bárhogy is legyen, a The Line projekt mindenképp bekerül a történelemkönyvekbe. Vagy mint a jövő városának születése, vagy mint a legnagyobb meghiúsult utópia. Összefoglalva, a The Line projekt nem egyszerűen egy város. Ez egy gigantikus mérnöki vállalkozás, egy technológiai kísérlet, amely 170 km hosszan vágja ketté a sivatagot, és újra definiálja, mit jelent városban élni. A kérdés most már csak az, vajon tényleg forradalmi áttörés lesz belőle, vagy egy elképesztően drága illúzió, ami sosem fog elkészülni. És te mit gondolsz? A The Line a jövő városának előképe, vagy inkább csak egy futurisztikus kirakatprojekt? Élnél egy 170 km hosszú tükörfalú metropoliszban, vagy inkább maradnál egy hagyományos városban? Írd meg kommentben! Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, és ne felejts el feliratkozni a hasonló érdekes tartalmakért. Sziasztok!